Diana 8. D-osztályos, Szerző Regina 8. D-osztályos és Kovács Ádám 8. D-osztályos tanulók részére. Kérem, fáradjatok fel a színpadra! A döntés indoklása következik. Mind a három tanuló a 8 év alatt példamutató magatartásáért, szorgalmáért, kimagasló tanulmányi munkájáért tantestületi dicséretben részesült. Mindhárman állandó szereplői a helyi és iskolai pályázatoknak, tanulmányi versenyeknek. Ördög Diana 8. D-osztályos tanuló kiemelkedő eredményei továbbá anyanyelv, magyar irodalom, matematika, egészségtan, német tantárgyakból iskolai, megyei és országos eredmények. Anyanyelv tantárból Bendegúz Gyermek- és Ifjúsági Akadémia aranyfokozatát nyerte el. Bendegúz Gyermek- és Ifjúsági Akadémia anyanyelvi tanulmányi versenyek megyei első, második és országos fordulójának 6. helyezettje. Titok német nyelvi tesztverseny országos fordulójának 15. helyezettje. Simonyi Zsigmond Kárpát-medencei helyesíró verseny megyei 3. helyezettje. A jársági helyesíró verseny a legjobb szólamondását 2010-ben ő írta. Szerző Regina 8. D-osztályos tanuló további kiemelkedő eredményei. Matematika, angol, anyanyelv tantárgyakból iskolai, megyei és országos eredményeket ért el. Literátum országos angol nyelvi levelezőverseny aranyfokozatát nyert el. Anyanyelv tantárgyból Bendegúz Gyermek- és Ifjúsági Akadémia ezüstfokozatát nyert el. Bolyai matematika csapatverseny megyei 3. és 5. helyezettje. Nyelvész anyanyelvi verseny megyei 5. helyezettje. Zeneiskolánk aktív tagja. Kimagasló teljesítményt nyújtott a sportterületén. A kézilabda, futó és tájékozódási futóversenyeken számos előkelő helyezést gyűjtött be. Diákolimpia mezei futóversenyein első és második helyezéseket ért el, a kézilabda országos elődöntőjének 3. helyezettje, a kiskörei körzeti verseny gólkirálya. A futárok utcai tájékozódási futóverseny állandó résztvevője és első, második, 3. helyezettje. A Fortuna TSE aktív tagja, területi versenyek 3. és 6. helyezettje. A közép-magyarországi mazsorett verseny egyéni 5., 6. és páros kategória 2. helyezettje. Sikeres angol alapfokú szóbeli nyelvvizsgát tett. Kovács Ádám 8. C-osztályos tanuló további kiemelkedő eredményei. Angol, biológia, matematika, történelem, irodalom, földrajz, rajz és műveltségi terület tantárgyakból iskolai, megyei és országos eredményeket ért el. Matematika tantárgyból Bendegúz Gyermek- és Ifjúsági Akadémia 2-szeres arany- és ezüstfokozatának birtokosa. Csizmadia György országos biológiai verseny 2-szeres első helyezettje. Kálti Márk országos történelem tesztverseny budapesti országos döntőjén 6., 8., 13. helyezett. London Bridge országos angol tanulmányi verseny országos döntőjén 10. helyezett. Mozaik 5 fordulós országos történelem és irodalom tanulmányi verseny szolnoki döntőjén 838 résztvevő közül 44. helyezett. Mozaik 5 fordulós országos földrajzi tanulmányi verseny szolnoki döntőjén 59. helyezett. Versegi Ferenc megyei könyvtár által meghirdetett kulturális barangolás az Európai Unióban című műveltségi verseny első helyezettje. Magyarország Európában Európa Magyarországon című országos rajzpályázat külön díjasa. A Fortuna TSE aktív tagja,
területi versenyek harmadik és hatodik helyezettje. A kelet-magyarországi regionális Kempó kupa második helyezettje.